Novák Mátyás vagyok, 2016 óta dolgozok a Széplak felújítás nevű vállalkozásommal, ez egy 3 fős fiatalos csapat, főleg hidegburkolással foglalkozunk. 2017-es Konstruma Expo-n találkoztam először veletek, akkor kezdtünk nagyobb lapokkal foglalkozni, elég sok szakmai kérdés merült fel nekünk a munkákkal kapcsolatban. Már ott a Konstrumán elég sok mindenre választ is kaptam. Ott elkezdődött egy elég jó partneri kapcsolat, elég sok mindent kaptam tőletek képzés formájában, anyagszállítás formájában, telefonos segítség formájában, amit szerintem más gyártótól nem nagyon kapnak meg a kivitelezők. Elsősorban azért, mert nagyon fontos ugye, hogy garanciát tudjak vállalni a munkákra. A MAPEI-nél ez a minőség megvan, aminél tényleg azt mondom, hogy ez garanciálisan fennmarad a falon, nem jön föl a padlófűtéstől. Tényleg, ha szakmai tanácsot kérek, akkor a ragasztóban tényleg az van. Árérték arányban vannak elég jó ragasztói, például amikor nagyobb kivitelezésnél sok lapot kell rakni, csak kisméretű lapokat, akár sima flexibilis ragasztótól egészen az S1-es ragasztókig, 120-as méret fölött, maxi S1 például, ezt nagyon-nagyon szeretjük. Nagyon szeretjük a fugáitokat is, illetve az ügyfeleinknek nagyon tetszik a nagy színpaletta, az élő fugamintákat nagyon sokat szoktam körbeadni ügyfelek között, és hát ez a nagy választék, ez nagyon tetszik nekik. Előfordult velünk olyan például, hogy egy viszonylag nagy lakásnál, ahol 80 négyzetméter alapterületet kellett burkolnunk hidegburkolattal, már megvolt a lap, már megvolt a ragasztó, de gyorsan változtak a dolgok, és kiderült, hogy végül is elektromos padlófűtés lesz. Ehhez nekem elég gyorsan kellett szakmai segítség, hogy akkor hogy válasszunk ragasztót, milyen ajzat kiegyenlítőt kapjunk. Itt gyors telefonos segítséget kaptam a MAPEI-től, amiben elmondták, hogy az adott réteg vastagsághoz melyik padlópontjukat ajánlják, sima P9 helyett S1-es ragasztót használjunk. Elég gyorsan választ kaptunk, és elég gyorsan ki is szállították nekünk, tehát így nem akadt fent a kivitelezés. Nekünk az elég kényelmes, amikor az S1-es ragasztókat használjuk, és például a fánglival rakjuk a vödörbe a keverésnél az anyagot, hogy nem porol annyira, tehát ez egy low dust kivitelű ragasztó, ami azt jelenti, hogy amíg száraz a ragasztó, tehát száraz a por, addig nem porzik annyira, ami a keverésnél nekünk elég fontos, hogy ne egész nap ezt a cementport szívjuk. Minden leendő, és mostani ügyfelemnek úgy ajánlom a MAPEI-t, hogyha hosszú távra gondolkoznak, és mondjuk hosszú távon szeretnék, hogy 10-15 év múlva se törjön fel a teraszburkolatuk, akkor a MAPEI-t nagyon jó szívvel tudom nekik ajánlani.